Jó reggelt, sziasztok! Um, amit szeretnék nektek megmutatni, vagy egy kicsit elmondani, hogy 16 óta mi az, ami engem ehhez a módszerhez, meg szumánmesterhez fűz, az pontosan a 8. csakrás meditációnak a mélysége, és a karmatisztításnak a hatékonysága. A testünkben nagyon-nagyon sok sejt van, tehát több trillió sejt van, és ezekben a sejtekben ott vannak a DNS-ek, és a DNS-ekben a DNS-ben ott vannak azok az információk, amit az őseinktől, a családi mezőtől hozunk. Tehát anyától és apától van a testünk, és ebben a testben nagyon sok információ van, ami amigdala hippocampus kapcsolódás. Ez azt jelenti, hogy amigdala hippocampus őrzi ezeket a régi nehéz lenyomatokat. Tehát a túlélő programokat. Úgy is mondjuk, hogy a karmikus fogadalmakat, a, az üs, fus vagy tetszhalott állapotnak a reakcióit. Tehát bármilyen stressz helyzetben, bármilyen döntéshelyzetben, hogyha ott van a félelem, a bizonytalanság, akkor nem tudunk, úgy is mondjuk, hogy józanul gondolkodni, ugye ez a frontális agylebeny, hanem egyből ugye a leggyorsabb túlélő reakció az a vagy a visszavágás, a megtorlás, a harc, a veszekedés, az indulat, vagy pedig az elmenekülés, a visszahúzódás, a depresszió, a magány, a bezárkózás, vagy pedig a tetszhalott állapot, az ilyen itt is vagyok, nem is vagyok, egy ilyen lenyomott, ilyen vegetatív, egy ilyen vegetáló lét. És mindenből ugye származhatnak betegségek, fizikai tünetek, problémák. Ez a tetszhalott állapot, ez a multiple szklerózisnak az egyik fő oka, amikor valaki nem tud dönteni, és akkor van egy ilyen hezitáló, egy ilyen billegő, és aztán a fizikalitásban is ez megmutatkozó, meg az izomrendszerben is megmutatkozó helyzet. Az amigdala hippocampus programjait viszont csak egy nagyon mély tudatállapotban tudjuk átalakítani. És akkor szuper volt, hogy megemlítettétek a meditációt, és hogy a meditációban mi az, amire figyelünk, mi az, ami fontos, és hogy tudunk ebbe a tudatállapotba eljutni. Ugye ez olyan meditáció, hogy kell hozzá több minden, hogy mélyre tudjunk menni. Ez első az, hogy el tudjunk lazulni. Tehát általában a stresszes környezetünkben béta tudatállapotban vagyunk, és ezek a tudatállapotok hormonokat termelnek. A béta tudatállapot a stresszhormont, kortizol termel. Tehát azért nagyon fontos, ugye emlékeztek az alfa programokra, az autogén tréningekre, azért nagyon jó már egy alfa szintre lemenni, mert ott már ellazult a test, ott már kreatívan tudunk gondolkodni, ott már befogadóbbak vagyunk, nyitottabbak vagyunk, tehát az egy sokkal-sokkal életszerűbb állapot. Viszont vannak olyan programok, beidegződések, tehát ezek az üs-fus, tetszhalott állapot programok is, amiket alfán, de még akár tétán se tudunk feloldani, hanem delta, vagy annál mélyebb tudatállapot kell hozzá. És hogy tudunk ezekbe az állapotokba eljutni? Ugye a drogok, azok el tudnak vinni ide bennünket, tehát az LSD-t is egy terápiás célra fejlesztették ki,
ahol megnyílik a tudattalan mezeje, és a különböző emlékek elő tudnak jönni, és múltba, jelenbe, jövőbe tudunk utazni, amikor így képlékenyé válik a realitás, de hát azért nem annyira ajánlott, akkor az ajavaszka szintén ilyen, de az se ajánlott, és főleg azért nem, mert hogy egyszer egy ilyen megtapasztalás nem elég, tehát egy rendszeres gyakorlás kell hozzá. Tehát azért forrásemlék tisztítás, hogy a szumántmester és a fia dolgozták ezt ki, azért forrásemlék tisztítás, mert minden egyes emléket feloldani lehetetlenség. Tehát Freudnak a kanapéján ott feküdtek a paciensek évről évre, évtizedekig, hetente, rendszeresen, és az, hogy így egyesével végigmegyünk a gyerekkori dolgokon, akár egy ilyen félig ellazult, vagy akár egy mély állapotban, tehát ahhoz nem elég egy élet. Mert ugye itt miről van szó? Nem csak ami ebbe az életbe a belső gyermekkel történt, és van elakadása, és fájdalma, és negatív traumája, hanem, hanem ami történt, az előző életekben velünk, vagy pedig ami történt az őseinkkel. Tehát az mind itt van. Itt van, és ahogy Szument mester mondta, hogy az embereknek általában az élete kőbe van vésve, tehát, hogy ami meg fog történni, apukám úgy szokta mondani, hogy ami a nagykönyvben meg van írva, és aki pedig karmajogával foglalkozik, neki pedig homokba van írva, mert a kezünkbe adta azt a nagyon mély lehetőséget, azt a nagyon mély technikát, amivel olyan ez, mint amikor az üveget készítik, vagy a kovács a vassat megmunkálja. Tehát ahhoz egy nagyon magas hőfok kell, tehát fizikailag megvan adva, hogy a vas milyen fokon, hány fokon alakítható. Az üvegnek hány fokosnak kell lennie, hogy át lehet alakítani, hogy lehet belőle poharat, vázát, tálat, bármit készíteni. De most az elme tartalma az ugyanígy van. A tudattalan mezejébe egy ilyen hétköznapi tudatállapotban nem tudunk lemenni. Ugye ezek az infók, amit mondtam, itt képekben is, tehát az unconscious mind, a tudattalan elme területére csak ebben a nagyon magas hőfokban tudunk lemenni. És ott is nem minden emlékkel, hanem az a forrás, az első karmikus félreértés, azt kell megérteni, azt kell meglátni, azt kell kitisztítani, ami aztán kihúzza a szőnyeget az összes többi után, és akkor mint egy ilyen dominó, ami arra épült, arra az első karmikus félreértésre, azt aztán feloldja, kioldja, kihúzza belőle az energiát. Ezzel már lehet, hogy találkoztatok. Ez az egyik, ami ilyen csodálatos ebben a technikában, hogy visszavisz tényleg az ősforráshoz, az eredethez. Én nagyon sokat tanultam más technikákkal is, 80-as években kezdtem el jogázni, 90-es évek elejétől 10 éven keresztül tanultam Vörös Ákostól, megvilágosodás intenzívekre jártunk, egy hétvégékre, egyhetesre, kéthetesre, nagyon komoly szabályok szerint. Amúgy, ha már az LSD-ről szó volt, az Ákos is olyanoktól tanult, akik ugyanott Kaliforniában, ahol az LSD-t elkezdték alkalmazni, amúgy egy svájci orvosprofesszor fejlesztette ki. Az Ezelen Institút, az Ezelen Intézetből hozta ezt a technikát, ottaniaktól tanulta, és nagyon erős technika, de csomó minden kell hozzá. Tehát ez egy diátgyakorlat, mondd meg nekem, hogy ki vagy te, mondd meg nekem, hogy mi vagy te, mondd meg nekem, hogy mi az élet, mondd meg nekem, hogy mi egy másik, mondd meg nekem, hogy mi a világ. És ugye ehhez egy ilyen
glass house körülmény kell, egy ilyen melegágy, üvegház körülmény, oda el kell utazni, az egy diátgyakorlat, kell hozzá egy másik, aki vezeti, stb. Stb. És a karmikus forrás emlék tisztításhoz, a 8. csakrás meditációhoz nem kell semmi. Tehát meg kell tanulni, olyan, mint az írás. Tehát ha egyszer megtanultunk írni, kell hozzá egy toll, egy ceruza, de akár a homokba is lehet írni, a porba lehet írni, a leheletedre lehet írni, az üvegre, ha leesett a hó, szélvédőbe lehet írni, tehát, és ugye ezt nem lehet elfelejteni, olyan, mint a biciklizés, szóval semmi nem kell hozzá, viszed magaddal mindenhová. És nekem ez nagyon szimpatikus volt, mert nagyon sokat utazom, nagyon sokat járok a világba, és akkor is 2000-ben én már külföldre költöztem, és úgy jártam vissza még 2004-ig bizonyos programokra Ákoshoz, és tényleg az a 10 év az nagyon-nagyon sokat adott, tehát voltak szatori megtapasztalásaim, tehát ahova a 8. csakrás meditáció is elvisz, tehát ez a ilyen filmszakadás, képszakadás, tehát amikor így kívülről láttam az egészet, meg hogy ki kivel van, mi micsoda, és tehát tényleg csodálatos dolgok, de tehát nem ad akkora a szabadságot, és nem ad akkora önállóságot. Ezt tapasztaltam, illetve amit a mester a karmáról tanít, azt úgy hívom, és ez is a mai előadásnak a neve, hogy kressz az élethez. És én ezt kerestem gyerekkoromban. Tehát miért vannak ezek a dolgok, amik történnek, amik vannak, a családi transzgenerációs karmák, minták, ugye ezt nem így hívtam gyerekkoromban, de levettem, észrevettem, láttam, hogyha az én nagymamámmal ezek a dolgok történtek, akkor az hatott az apukámra, akkor ő azért viselkedik úgy, ahogy, és akkor az hat rám is. Tehát eddig már el tudtam látni. Tehát ezt a 3 generációt, ezt már 9 évesen láttam, hogy ez így van. De azt is éreztem, tudtam belül, hogy erre van megoldás. Tehát, hogy van feloldás. Kell, hogy legyen. És akkor Paracelsusnak találkoztam egy mondásával, 20 évesen a francia Côte d'Azurön, fönt a hegyekbe, hogy Isten, ami problémát teremtett, és betegséget teremtett, arra megteremtette a megoldást is. És ugye Isten, tiszta tudatosság, a mester ezt úgy mondta, hogy ugye mi teremtjük az életünket, és tudatosan, tudattalanul, és mi teremtjük a nehézségeinket is, illetve most a jövőt, és tegnap meg a mát. Mert minden energia, és az energia nem keletkezik, nem vészel, csak átalakulni tud. Na, van még egy képünk, ahol a tudatállapotokról van szó, és hogy azok milyen hormonokat termelnek, mert azt mondja a mester, hogy a testünk az protein, és a hormonok nélkül az egy ilyen zsákkrumpli lenne. És a hormonokat a különböző tudatállapotok állítják elő. Tehát a béta tudatállapotban kortizolt termel a szervezet, és azt mondja a mester, hogy ha béta tudatállapotban összejön egy család, akik amúgy nagyon szeretik egymást, és nagyon jó a kapcsolatuk, aha, jó a kapcsolatuk egymással, akkor béta tudatállapotban elkerülhetetlen lesz, hogy ők ne veszekedjenek egymással. Tehát mindenképp fontos megismerni. Hogyha nem tudjuk megmutatni, akkor csak mondom, hogy ugye béta tudatállapotban stresszhormont, kortizolt termel a szervezet,
ha megyünk kicsit lejjebb, hogyha lejjebb tudunk menni, akkor már előkerülnek a boldogsághormonok, a szerotonin, az már lehet alfa tudatállapotba, vagy téta tudatállapotba, és ha delta tudatállapotban vagyunk, amit a 8. csakrás meditáció által tudunk megtapasztalni, akkor már megjelenik az oxitocin, ami ugye a kapcsolódásnak a hormonja, a boldogsághormon, amikor megszületik egy kisbaba, és elkezd szoptatni az anyuka, vagy amikor először meglátja, ránéz, abba a pillanatban a boldogság, ugye mondják, hogy amikor megszületett a kisbaba, hogy az óriási fájdalom az azonnal elmúlik. És ugye oxitocint most már adnak is, mesterségesen is. Ez az, amitől aztán az anyukák nem tudnak a gyereküktől elválni. Tehát ez az a kötődés, vagy szexualitás közben, tehát hogyha két pár, illetve egy pár, egy férfi, egy nő, szexuális kapcsolatban van, vagy az lehet két nő, vagy két férfi, tehát ha szexuális érintkezés van közöttük, akkor az oxitocin elkezd termelődni, és a kapcsolódás kialakul. De anya-gyerek között ez a legerősebb. Ugye ennek is túlélési okai vannak, hogy mi fészek lakók vagyunk, amikor megszületünk. Ugye vannak a természetben olyan lények, akik fészek lakók, tehát akik megszületnek, és abban a pillanatban már így indulnak is a saját útjukon. Na most nekünk ez körülbelül 30 év. És azért 30 év, mert a frontális agylebennek a kifejlődése az, ami számít. Tehát akinek van gyereke, nagyon fontos ezt tudni, hogy Nyugat-Európában már itt 16 éves korban azt gondolják, hogy akkor járhatod az utadat, akkor már elkezdhetnek dolgozni, ha befejeztek egy ilyen alapképzést, bérelhettek lakást, és akkor már csinálhatod az életedet. Itt nálunk 18 éves kor, Amerikában 21 éves kor, de tudományos alapon ez 28-30 éves kor. És azt mondja a mester, hogy 25 éves koráig senki ne éljen párkapcsolatot, szexuális kapcsolatot, mert addig még nem tud jó döntéseket hozni. Frontális agylebeny, nagyon-nagyon fontos. És ide visz minket el a szamári meditáció. Amit említettétek, hogy megtanulni, akkor a csakrákat meg a testet mutassuk még egyszer, azt láthattuk, úgy láttam, hogy az megmutatta magát. És azért, mert hogy rengeteg sejtünk van. Igen, ő lesz az. Rengeteg sejt van, és minden egyes sejtben van DNS, a DNS-nek van morfogenetikus mezeje. Tehát ez az ősöknek az információja. Tehát nem csak a kék szemet, meg a szőke hajat, barna hajat, feketét örököljük, meg a testalkatunkat, meg a tehetségünket, meg esetleg az ügyetlenségünket bizonyos dolgokba az őseinktől, hanem minden érzelmi traumát, mindent, az egész családi történelemkönyvet, de úgy belső információba, hogy az így zakatol, itt ketyeg bennünk. És ugye karma az olyan, mint egy időzített bomba. Tehát hogy működik a karma működése? Úgy, hogy valamikor valamit gondoltunk, mondtunk és csináltunk, ugye a karma cselekvést jelent, és akkor, amikor ott és ahol ezt csináltuk, akkor feltöltődött a csillagokba, tehát a csillagállás az így letérképezi
Pontosan ezért a karmánkat, a horoszkóp az pont ezért tud akkurátus lenni, mert akkor, mint egy ilyen tükör, mint egy szivacs, egy tükör így reflektálja a csillag, az, hogy mi van velünk, az, hogy hol vagyunk, tehát így követnek a bolygók, meg a csillagok, a másik pedig, mint egy ilyen szivacs, így magába szívja. Ott és akkor elraktározza, mint egy ilyen mélyhűtő magába veszi, és aztán ez térben és időben egyszer csak megérkezik a földi pályafutásunkra. És a másik nagyon fontos, amit tanít a mester, az ősökkel kapcsolatos karmikus kötések és annak az oldása, mert minden ugye, ami az őseinkkel történt, és nem tudtak feldolgozni, ugye ez a DNS-ünkben, amikor ők már elmentek a földi síkról, mert amíg itt vannak, addig még jó, mert addig még nekik is van ebbe beleszólásuk, tehát a felelősségük és a feloldás lehetősége ott van náluk, de amikor elmentek, akkor az az információ az mind nálunk marad. Tehát miért van ez, hogy a betegségek is idősebb korba kezdenek el jelentkezni, mert akkor már nincs annyi backup. Tehát amikor már nincs ott mögöttünk a anyukánk, apukánk, egyik nagyszülő, másik nagyszülő, az összes nagyszülő, vagy akár még dédszülő is, tehát amíg őnekik is lehetőségük van ezen oldani, addig a gyerekek ugye élhetik a felhőtlen életüket. De amikor elmentek a dédszülők, a nagyszülők, amikor a szülők már mennek el, akkor egyre-egyre több marad, egyre több nehézségi erő, gravitáció van abban a DNS-be az itt lévő családtagoknak, a családtagokban. Tehát ez például óriási megértés volt, mikor a mester ezekről tanított. Tehát a DNS az nagyon-nagyon fontos. Ugye most már beszélnek tudósok arról, hogy a környezet sokkal fontosabb, meg így, meg úgy. Azt mondja a mester, hogy több trillió sejtünk van. Utána nézhettek, németül kicsit kevesebb van, angolul több van. Én ezt találtam a neten. Hogyha németül nézed, akkor nincs annyi, ha angolul nézed, akkor több van. Tehát trillió sejtünk van. És minden egyesben van még egyszer DNS, a DNS körüli morfogenetikus mező, tehát ami ezt a programot diktálja, és 10 baktérium, tehát ha azt mondom, hogy én, akkor a 10%-a, amire azt mondhatom, hogy én, de abból is csak ugye a fele az az apától jön, apukámtól jön, fele az anyukámtól jön, tehát ki vagyok én, mi az az én, és már így a testi szinten is ezt levetítjük, és ugye a 90% az baktérium. És ami még fontos, hogy minden egyes sejtnek van mitokondriuma, valamelyikben több, van amelyikben kevesebb. A legtöbb mitokondrium az a női petesejtben van. A mitokondrium az a sejtnek az eleme, a sejt elem, a prána energia, és azért nagyon fontos, hogy ez jól működjön, ugye ez a hosszú életnek és a fiatalság megőrzésének a titka, az a mitokondriumnak az állapota. Ha a mitokondrium jól van, akkor, és energikus, akkor mi is jól vagyunk. És ugye megint a 8. csakrás meditáció ebben csodálatos, hogy delta vagy annál mélyebb tudatállapotban növekedési hormonokat aktivál, a fiatalságunkat, az öregedés, fiatalságunkat segíti, az öregedést állítja meg, és gyakorlatilag megtanítja azt, amit a Himalájában és a magas hegyekben, Kasmírban meditáló szentek már évezredek óta tudnak, hogy élnek több száz évig is itt a földi síkon, itt vannak fizikai testben, de mély tudatállapotban vannak, tehát az élet-halál mesdjéje az így feloldódik. És ez hozta el 2016-ban Szumánt mester Magyarországra,
akkor még a Mártinak a stúdiójába, a Kádár utcába, az Anahitába volt egy meditációja a mesternek 16 tavaszán, én akkor találkoztam vele és először, és 16 őszén pedig az első konzulens képző tanfolyam, amit ott tartott, és aztán 17-ben voltunk kint az első elvonuláson Dubajba, és aztán az első tanárképzés az 17 nyarán volt Indiába. És akkor van még egy, igen, itt van a Szumánt mester és a fia, a csodálatos gyógyítók, és aztán ahol Erzsivel megszereztük a tanárképző diplomát a 2017 nyarán. Aha, itt Erzsi meg én, az Eros Hotelben, Új Delhibe 17-ben, és fölötte pedig az egész csapat, akik akkor megszerezték. Magyarországról ketten voltunk, és nagyon sokan voltak Jordániából, Dubajból, Indiából, szerintem máshonnan akkor nem is. Dubaj, Jordánia, Magyarország, India. Ez volt az első csapat 17-ben. És akkor van még egy a karma jogáról, amit írtunk. Aha, igen, alatta. Itt vagyunk, igen. Szóval, mert hogy ez egy eredeti síva technika, a 8. csakrás meditáció, és a forráshoz, a légzés nélküliséghez visz el, ugye a karma előttiséghez, a nem csinálás állapotába, az üresség állapotába. Ez nem egy vallás, nem egy... Szóval azért hívom én jogosítványnak az élethez, mert azzal aztán oda megyünk, ahova akarunk. De megtanítja azt, hogy tudjuk a karmikus kötéseket feloldani, hogy tudjuk a karmánkat törleszteni, kioldani, a megbocsátás kérés és megbocsátás magunknak is, ugye a bűntudatnak a feloldása, mert a bűntudat vonzza be a karmát. Ugye minden lélek mindenkiben nagyon tiszta, és tudja, hogy amit csinált, amit gondolt, amit mondott, hogy az mit okozott. Mert hogy minden energia, az energia nem keletkezik, nem vészel, csak átalakulni tud, és minden gondolattal, minden szóval, minden cselekedettel valamit okozunk, valamit elindítunk, vagy ha nem csinálunk valamit, akkor is. Tehát, hogyha valamit elmulasztunk. De amikor a forrás állapotában vagyunk, a nem gondolkodás állapotában, tehát a gondolkodás előtti állapotban, mert ugye nem lélegzünk, akkor nem gondolkodunk, ebben a tudatállapotban, akkor a forrás energiájához kapcsolódunk, onnan tudunk teremteni, manifestálni, és az az állapot az, amikor nem tetőzzük ugye még a karmánkat, amit elhoztunk erre az életre. És akkor ugye vannak bizonyos dolgok, amiket tanít a mester, hogy mi az, amit inkább tegyünk, mi az, amit inkább ne tegyünk, ami segít tisztán tartani az életünket, illetve megtisztítani azt, amit már eddig felhalmoztunk. Ugye megtanítja a 8. csakrás meditációt, ami minden technikának az alapja, tehát 8. csakrás meditáció után végezzük a megbocsátás kérést, az őseinkért az imát, a családi mező tisztítást, a karmikus regressziót, a forrásemlék tisztítást, az energiagyógyítást, tehát mindent, a manifestációs technikát, tehát mindent a 8. csakrás meditáció után a szamádi állapotban végzünk. És akkor mondtátok a meditációt, meg hogy tudnátok jobban megtanulni. Ugye ahhoz, hogy mélyre tudjunk menni, ahhoz a mindennapjainkban is sok minden kell, hogy hogyan élünk. Tehát mi az az életmód, amit folytatunk. Tehát bizonyos életmódbeli sajátosságok támogatják azt, hogy mélyre tudjunk menni, bizonyosak viszont nem.
ezt is megtanítja, illetve azt, hogy az ősök és az ősökhez tartozó karmikus kötések is hogy befolyásolhatják azt, hogy nem tudunk ellazulni, nem tudunk kinyílni, azzal, hogy tudunk dolgozni, illetve a belső akadályok, amiket szintén a forrásemlék tisztítása fel tudunk oldani. Tehát itt több oldalról tudjuk megsegíteni, megtámogatni azt, hogy aztán mélyre tudjunk menni. Tehát nem egyetlen dologgal, hanem ez egy ilyen csokor. Úgy hívjuk, hogy a tools, mint egy ilyen toolkit, mint egy, tudjátok, a szerelőknek van egy ilyen szerelőládájuk, ez is egy ilyen a tudatos életnek a tudatosság csomagja. Ez tudatos eszköztár, igen, így hívjuk magyarul, hogy tudatos eszköztár. Ez az, amit szintén megtanítunk. Jó, azt nézem, hogy van-e még valami, ami így az alapokban így el szerettem volna mondani. Hát ami nekem még nagyon fontos, és ugye Szumánt mesternek is ez óriási fókusza volt, a nőknek a segítsége, a nőknek a támogatása, és nem tudom, hogy akkor ti már ismertétek-e, amikor 2020-ban elkezdtük és csináltuk a női erőprogramot, a Women Power női erő program, a nőknek a segítése, támogatása, mert azt mondta a mester, hogy ez a világ a nőknek a kezébe van. A nők minden, tehát hogy a nők szülik a gyerekeket, a nők segítik világra hozni, felnevelni. Azt mondta Szumánt mester, ugye, ha ismertétek, ő nagyon ilyen szókimondó és direkt volt, azt mondta, hogy hogy édesanyád tanította meg, hogyan kell kitörölni, édesanyád etetett, azért lett ilyen nagy a tested, mert ő főzte neked a krumplit, meg a tésztát, sütötte neked a pizzát, azért lettél ilyen nagy, azért nőtt nagyra a tested, és hogy ő nélküle még azt se tudnád, hogy kell a fenekedet kitörölni. Szóval ő ilyen nagyon ilyen down to earth, ilyen két lábban a földön járó, amúgy mérnökember és sportember, sportbajnok ember volt. Tehát nagyon-nagyon fontosnak tartotta. Az anyukájának köszönheti a meditációt és mindent. 4 éves kora óta tanította Szumánt mestert az édesanyja, a 8. csakrás meditációra és ezekre a csodálatos technikákra, és a judo mesterétől tanulta meg a nőknek a tiszteletét, és azt, hogy mit köszönhet a világ. És hogy azt mondta, hogy ezt mi se tudjuk, hogy nem vagyunk ennek a tudatában, illetve ez egy felelősségvállalás is, hogy felvállaljuk a felelősséget. Aznap, amikor elment Szumánt mester, ugye én 4 hónapig ott voltam Indiában, engem 22 júniusába kihívott, és én ott voltam júni, júli, augusztus, szeptember, október végéig, és ugye október 3-án ment el, de akkor aznap még nem tudtam, ez egy vasárnapi nap volt, és, és kértem egy elég mély elakadással dolgoztam, egy ilyen családi transzgenerációs mintával ugye évtizedek óta, de akkor is, hogy felhozta a fejét, előjött, mert úgy van, hogy amikor megdolgozzuk ezeket a dolgokat, akkor egy másik tudatossági szintre lépünk, de aztán ott is bejöhetnek, ott is előjöhetnek egy más szempontból, egy ilyen egy finomabb anyagi minőségben. Tehát vannak olyan karmikus minták, főleg a transzgenerációs minták, amiket nem elég egy forrásemlék tisztítással megoldani. Tehát amik visszanézhetnek más, azért, mert amikor tágul a tudatosságunk, ugye a mester azt mondta, hogy az univerzum nem tágul, hanem a mi felfogó képességünk és a mi tudatosságunk, ami egyre többet és többet tud az univerzumból felfogni,
illetve egyre finomabb lesz az érzékelésünk a saját életünkben, a saját tudatosságunkban. Ilyen feinstofflich, azt mondja a német. Tehát ilyen finomabb anyagi dolgokat is észre tudunk venni, meg tudunk látni, tudunk érzékelni. Na és akkor megint ezzel a karmikus, cupákos karmával dolgoztam egy ilyen subtle, egy ilyen finomabb részen, és jogáztam, meg meditáltam, és kértem, hogy segítsen, ott voltam a hotelba, ebbe az Eros hotelba, ahol az előbb láttatok, és hívtam is többször aznap a mester, de nem vette föl, gondoltam, vasárnap van, a családjával van, nem zavarom, és akkor egyszer csak egy ilyen szimbolikus módon egy Facebook üzenettel üzent nekem a mester. Egyértelmű volt, mert teljesen logikátlan volt, meg megmagyarázhatatlan, hogy ez most hogy került oda, és ennek az embernek által elém. Na, és az volt az üzenet, kapaszkodjatok, hogy a nőknek a feladata, hogy felismerjék azt, hogy valójában ők azok, akik a, az életet a Földön irányítják, és a kezükben tartják, és hogy ezt a felelősségvállalást, ezt a hatalmat, ezt az erőt, hogy magukhoz vegyék, és hogy beleálljanak. Mert hogy a férfiaknak már nagyon fárasztó ezt a látszat patriarchális dolgot fenntartani, hogy ők, tehát hogy nem lehet adni, tehát hogy nekünk kell felismerni. Tehát amíg azt várjuk, és én ezt az apukámmal évtizedekig játszottam, hogy hogy majd ők fölismerik, meg majd a másik, meg majd ez történik, meg majd az történik, addig nem történik semmi. Tehát csak mi tudunk, tehát mindenki a maga életének a kovácsa, meg a pogácsa, tehát csak akkor kezd el tudni működni, hogyha mi ezt felismerjük, és a felelősségvállalás által, és az erő magunkhoz vétele által, és felismerése, és működtetése által tudjuk ezt a földi létet egy földi paradicsommá változtatni, amit a nők abszolút tudnak, hogy kell. Mert hogy a férfi feladata más, és meg a férfi energia bennünk, az is mást működtet. De hogy nagyon fontos, hogy kapcsolódjunk ehhez a női minőséghez, egymáshoz, női körökben. Pont tegnap a szívcsakra workshop előtt voltam benne 4-től 7-ig, a Geré Báginak van egy ilyen szűk Zoom köre, havonta találkozunk, és ott történnek nagyon nagy megosztások, beszélgetések, tervek szövődnek, és egy ilyen gyógyulási folyamat. Nagyon-nagyon fontos. Nagyon-nagyon fontos. És akkor még van pár perc, aztán utána megint szeretném, hogyha lenne idő nektek is kérdezni, hogy a forrásemlék tisztításról még egy-két szó, hogy ugye az a folyamata, és ezt különben minden új holdkor és minden teli holdkor női körben gyakoroljuk, tehát ma is 7-től 8-ig szamádi medé, és utána 8-tól 9-ig női körben forrásemléktisztítás, mert amikor a mély szamádi tudatállapotban, delta tudatállapotban kapcsolódunk a tudattalan részünkhöz. Mutassuk meg még egyszer azt a képecskét, hogy a tudattalan, mély, elzárt, és kristályosodott, és megfagyott, és belülről, mint egy ilyen időzített bomba működő, fájdalmas emlékeihez tudunk kapcsolódni, akkor a mély szamádi állapot kapcsán és révén, mint egy ilyen külső szemlélő, mint amikor, ha mozit néznénk, akkor látjuk azt, hogy mi történt. Ugye forrás emlék, ugye ott az a csúcsa, a jéghegynek az alsó része, ugye a jéghegynek a felső része az, amit tudunk, ugye ez a 10%, és az alsó része a tudatalatti, amiben van, és a tudattalan, ami a legmélyebb bugyor, oda megyünk el a forrásemlék tisztításban, és ott vesszük fel a tudattalannal kapcsolatot, hogy
keresse meg, mutassa meg, hogy ehhez a problémához mi a forrásemlék. Tehát, hogyha valakinek például olyan problémája van, hogy nem tud repülni, tehát nem szeret repülni, annyira fél, egy ilyen Flugangst, tehát repülési félelme, fóbiája van, hogy mi ennek a gyökere, ez hova gyökerezik, mi történt. És akkor ugye ez lehet, hogy egyértelmű, hogy nem ebbe az életbe van a megoldás, mert ebbe az életbe nincsen semmi kapcsolódása a repüléshez, ugye gyerekkorában nem repült, a családban nincs olyan, aki repült, nem is hallott semmi, nem látott olyan dolgokat, hogy valami légi katasztrófa, stb., hanem egyszerűen ez van, hogy rosszul lesz, már csak arról van szó, hogy vesznek egy repülőjegyet, és elmennek nyaralni. Tehát, hogy ez vagy az ősök, vagy pedig előző életben történt. És akkor forrásemlék tisztítás során felveszünk a kapcsolatot a tudattalan része, hogy kérlek, mutasd meg, szkenneld le azokat az emlékeket, és mutasd meg, hogy hol gyökerezik, hol van ennek az eredete. És akkor ki lehet tesztelni új jelekkel, igen, nemmel kommunikál a tudattalan, hogy ez honnan jön. Előző élet? Nem. Ősök? Igen. Anyai ágon? Nem. Apai ágon? Igen. Hányadik generáció? 1-től 5-ig? Igen. 3-tól 5-ig? Igen. 3-tól 4-ig? Igen. 3? Nem. 4? Igen. 4, negyedik generáció. Oké, mi történt? És akkor ott kiderül, hogy volt valami légi katasztrófa, amiben részt vett mondjuk a nagypapa, és ezért van az, hogy az unoka nem tud repülni. És akkor ott, mint egy ilyen külső szemlélő, látja az eseményeket, hogy mi történt, milyen érzelmek voltak, milyen karmikus fogadalmak születtek. Ugye akkor megszülethetett az a karmikus fogadalom, hogy na, aztán soha többé semmilyen repülőtárgyra, léghőbalon, ilyen vitorlázó repülő, ejtőernyőzés, semmilyen ilyen Boeing utasszállítót, semmire, ami a levegőben van, arra nem fog felülni. És akkor van ez az utód, aki aztán ezt tényleg nem tudja megtenni. És aztán megtörténik a negatív érzelmeknek az elengedése, a pozitívaknak a betöltése a helyébe, megtörténik az, hogy ez miért történt, ugye mindig van valami pozitív szándék a negatív események mögött, és akkor ott meg lehet érteni, hogy ez egy háborús szituáció volt, és akkor bűntudata volt a nagypapának, hogy egyáltalán, hogy miért van itt, hogy otthon van a sok gyereke, és hogy miért kell neki a háborúba és embereket bombázni, ölni, és ez a gondolat, meg ez a bűntudat sodorta bele abba, hogy akkor lelőtték a gépét, és akkor egy ilyen légi katasztrófa áldozata lett. És aztán megtörténik a feloldás, legmagasabb szempontbóli megértés, és akkor ott a legmagasabb szempontbóli megértés, hogy a tiszta tudatosság mindenhol ott van, minden fényből vagyunk, és hogy valójában lehetséges olyan életet élni, hogy otthon van a családjával, a szeretteivel, és hogy nem kell harcba mennie, és teremthet, manifestálhat olyan életet, hogy békében élhet, és senkit nem kell bántalmaznia. Na, és aztán utána manifestáció. Most csak ez egy ilyen példa volt. Mély tudatállapotban. Na, akkor még ott ebben a csodálatos prezentációban van még nekünk az, hogy milyen kurzusok, programok vannak. Ugye úgy építette föl a mester, hogy vannak az alaptanfolyamok,
én is erre törekszem, hogy minél többen tanuljátok ezt meg, mert utána már olyan tanfolyamokat szeretnék tartani, ami már konzulenseknek szól, tehát ahol már a meditációt mindenki ismeri, a karmatisztítást mindenki ismeri, hogy mélyre tudjon igazából menni az, amit ott csinálunk. És most lesz ugye péntek szombaton is, erre még tudtok jelentkezni, felvesszük, felvételeket vissza tudjátok nézni. Aztán a személyesen lesz a második része, ahol megtanítja Szumánt mester, hogy valójában az érem másik oldala az az, hogy végtelen fénylények vagyunk, és a tudatosság teréből hoztuk létre az életünket, és ezt a maját, ezt az álmot, ezt a filmet, az életünk filmjét, amiben vagyunk. És aztán lesz egy gyakorlónap is, és utána pedig konzulensi vizsga. Ugye ez az alap, erre épül minden, és mi az, ami erre épül? Ugye az elvonulások épülnek erre, a tanárképzés épül erre, amiben van a Health and Vitality, az egészség és vitalitás, elvonulás, ahol megtanuljuk, hogy a bizonyos szervek, és a szervekben a nehézségek, az elváltozások, a problémák, a tünetek, azok hogy kapcsolódnak a tudat és a tudattalan programjaival, és hogy valójában az elme csak segíteni akar, az agy csak segíteni akar megoldani egy problémát, de ugye az érzelmi problémákat nem tudja felismerni és megoldani, ezért nagyon fontos a forrásemlék tisztítással ezeken dolgozni. A Szeretek nőnek lenni program, ugye ez az éves program, ami minden teli holdkor, minden új holdkor van, amit már említettem, és ami tegnap volt, meg tegnap előtt a csakrák világa, most április hónap van, a negyedik csakra. Aha. Jó, ha van kérdésed, Kata, akkor majd írd meg, jó? Köszönjük. Köszönjük neked, hogy itt voltál. És minden hónapban veszünk egy csakrát, ugye 12 csakra van, ezt nem említettük, és a 12 hónap, 12 csakra, és most áprilisban a negyedik csakra, a szívcsakra, ennek a tanfolyama volt hétfőn kedden. És aztán a Magnetházban tervezünk egy békemeditációt. Ugye én éltem nagyon sok helyen a világban, Európában, Kanadában, Amerikában, voltam 3 hónapig Ausztráliában, többször hónapokig voltam Indiában, éltem Izraelben, voltam Közép-Dél-Amerikában többször, és nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy a tudatosság és a tudatállapotok és a 8. csakrás meditáció minél több emberhez eljusson meg a karma oldásának a lehetősége, és hogy valójában mi ez, meg hogy teremtjük a karmát, és ezért a Szent Ivánné napján, a fordulóponton, június 21-én, akkor tartunk egy ilyen több száz fős eseményt a Magnetházban és a Magnetház szervezésével, vagy velük együttműködve. Na, ha bármi kérdésetek van, akkor Messengeren is megtaláltok, meg e-mailben. Milyen kérdések vannak esetleg még? Nem sok idő marad, de 1-2 percben. Ági Judit, Gyakatának mennie Én kell. azt szeretném megkérdezni, hogy a forrásemléktisztítást, azt melyik workshopon tanuljuk meg? Az alapon, tehát a karma joga konzulens képzésen. Tehát ott, Első workshopon? Tehát most igen, igen. most hétvégén, igen. Tehát
Ott megtanuljuk részletesebben azt, amiről beszéltem, meg mi a karma, mi hat rá, hogy tudjuk tudatosan élni az életünket, és ezekhez az eszközök, a legalapvetőbb ugye az a 8. csakrás meditáció, amit megtanulunk, a forrásemléktisztítás, amit megtanulunk az ősökről, megtanuljuk, hogy mi miért, hogyan, merre az ő értük való ima. Ugye ezt, amit mondtam, ezt a tudatosság toolkit, mit mondtam magyarul, Eszköz. élet, eszköztár, köszönöm, igen, a tudatos eszköztár alapjait, igen, azt megtanuljuk most, és a haladón pedig mélyítjük, tehát most egy ilyen bevezető alapszinten, mert azért ez elég tömény, a haladón mélyítjük, a gyakorlón pedig mindenki magáévá tudja tenni. Értem. Köszönöm szépen, Judit. Köszönöm. Judit, neked van-e valami kérdésed az elhangzottakkal? Pillanat, itt vagyok. Igen, engem még mindig, amit nem mertem megkérdezni soha, hogy az izgat, nem tudom, lehet erről most beszélni a meditációnál, hogy amikor mondod, hogy légzés nélküli állapot, hát ez hogy van? Tehát ezt nem értem. Légzés nélküli állapot, hát lélegezni kell, nem? Tehát leáll a légzés Hmm. például. Hmm. Hogy ez hogy van? Um, Mert egy bizonyos mélységig, állapotig, vagy lazulásig el tudok menni, de itt mindig megakad, amikor arról van szó, bennem keletkezik egy ilyen félelem attól, hogy légzés nélkül állapot, hogy mi az, és akkor nem tudok mélyebbre lemenni. Vannak oldódások, nagyon szép dolgok történtek már, így ahogy követtelek benneteket, történtek oldódások, felismerések, megértések, fantasztikus, de hát innen szeretnék tovább jutni. most azt érzem, hogy lehet, hogy erre neked kell egy forrásemléktisztítást csinálni. Mind ahogy elmondtam, Tényleg? igen, ahogy elmondtam ezt a repülős történetet, tehát nem akarok semmi, tehát hogy mindegy, szóval most jön információ, tehát ez jön, hogy lehet, hogy volt valami fulladás, valami trauma, ami a légzéssel kapcsolatos, és ez az, ami így kognitívan így bekapcsolja azt a logikát, hogy na hát légzés nélkül megáll az élet. Tudod? Tehát, hogy így kapcsolatban van, és ez az amigdala hippokampusz, és akkor elkezdesz menekülni, és kimenekülsz abból a mély állapotból, mert egyből az jön vele, hogy akkor itt vége az életnek. Ezt nem. Tehát azért mondtam, hogy amikor tudjátok, mutattam, hogy ez a csokor, hogy itt együtt kell, hogy már a meditáció csinál valamit, de az, hogy mélyebbre tudjunk menni, ahhoz kell a tudatos életvezetés, a forrásemléktisztítás, az ősökkel való foglalkozás, mert ha nem is neked lehet, hogy az ősökned volt egy ilyenje, és ilyenkor az ősök jelentkeznek. Mert ugye szeretnek bennünket, és azt mondják, hogy Judit, nélküliség, hova mész, gyerekem, hova mész, mit csinálsz? Ne. És akkor elkezd bennünk ez az egyős kiabálni. És ezt csinálja, tehát én most már 16 óta, ugye 8 éve, hogy gyakorlom, meg ugye elkezdtem a mester mellett asszisztálva tanítani, meg most mióta a mester felemelkedett, meg önállóan tanítani, és ez a 8 év, ez azt mutatta, hogy, és amit a mester is mond, hogy körülbelül egy ilyen 11 év intenzív gyakorlás, de ugye éjszaka is meditálok, amikor a sejtjeinket annyira kitisztítjuk, ezeket a karmikus félreértéseket átalakítjuk, hogy már könnyebb lesz, transzparensebb, átláthatóbb lesz a test. És hogy a fény az tényleg tud rajtunk keresztül, meg körülöttünk akadályok nélkül sugározni.
De ugye a mester azt mondta, hogy tehát akkor is gyakorolni kell, ő is gyakorol, mert ugye eszik, meg emberekkel találkozik, tehát energiákkal, különböző energiákkal érintkezik, úgyhogy élete végéig, meg aztán ez már ilyen automatikussá válik. És azt érzem, hogy nálad egy ilyen lehet, hogy fontos lenne, de ez megtörténik magától a gyakorlás által. Átveszi a spinal breathing, ugye ezt mindig mondom is, a gerincoszlop menti légzés, a kria légzés átveszi Kria. Uh-huh. kria légzés átveszi a szerepét, ez egy sejtszintű légzés. Tehát tudjátok, hogy a bőrünkön keresztül is lélegzünk különben, tehát a legnagyobb szervünk az a bőr. Tehát a bőr az, ami a külvilággal érintkezik, és ugye leadja ugyanígy a pólusokon keresztül a méregtelenít, ugye leadja az elhasználódott dolgokat, a mérgeket, ugye amikor valakinek a hónalja szagos, ugye az is azért van, mert ott ugye kijön a verejték, és ott a baktériumok szépen kezdik feldolgozni a dolgokat, tehát ettől van a fizikai megjelenés, és úgy is lélegzünk, meg hát sejt szinten. Ugye én szomatikus mozgást kezdtem el a 90-es években tanulni, body-mind centeringet. A body az a test, a mind az az elme, és a központosítás, ugye ez meg a gerinc, és ezt mozgásban, így a test szerveivel, rendszerével kapcsolatban, meg az agy, meg az egyetfejlődés, az embryology, amit tanultam, és ugye ott is úgy értük el a mély tudatállapotokat, ugye még akkor nem ismertem a 8. csakrás meditációt, hogy a sejtlégzés, a sejtlétezés, a sejtkommunikáció, tehát abba belemenni, oda-vissza menni, tehát akár így lehet fogantatás, születés, első belső 9 hónap megszületés traumákat feldolgozni mozgásban, hát a meditáció által, meg a karmatisztítás, regresszió által, meg főleg. Úgyhogy ez abszolút már működik neked, és ha nem figyeltél oda, biztos vagyok benne, hogy voltak olyan megtapasztalásaid, amikor ez meg is történt, mert úgy van, hogy ha lemegyünk mélyre, akkor elmúlik a tér és az idő. Tehát nem biztos, hogy észrevetted, hogy voltál már ilyen légzés nélküli állapotban. Uh-huh. Ez lehetséges és biztonságos, hogyha van egy ilyen, egy ilyen félelem, hogy hú, hát, hogy azt nem lehet, akkor én azt érzem, hogy ennek van egy ilyen traumatikus eredete. Aha. Egyébként a víztől is félek, nem is tanultam megúszni. Na, hát akkor És, már is felütötte a fejét. és hogy gondolod ezt a forrásemléktisztítást, hogy én magamnak, vagy pedig vezetve, vagy hogy? Hát 3 lehetőség van, az, hogy te is megtanulod, és ugye ezt nagyon ajánlom mindenkinek, mert még egyszer a szabadság, tehát minden más az sokkal bonyolultabb, a legjobb, hogyha te magadnak ezt tudod csinálni, tehát megtanulod. A másik az, hogy eljössz azokra az alkalmakra, mint például ma este is, amikor a meditáció után 8-tól 9-ig ezt vezetett, tehát hogy én vezetem, és akkor mindenki csinálja magának. Ugye ez abban 2-szer van jelenleg, minden új holdkor és minden teli holdkor, és a harmadik pedig, hogy például eljössz hozzám, vagy bármelyik konzulenshez, és egyéni konzultációban Egyénibe. csak neked. Ja. Tehát ez De Akkor ajánlom erről tudunk értekezni, mert én is itt vagyok Bécsben, és akkor Jó. el tudnék menni hozzád, hogyha... Jó, persze. De mind a Köszönöm. hármat ajánlom különben, mind a hármat nagyon jó megtapasztalni. Még egyszer, tehát azt mondta a mester, hogy egy ilyen 10-11 év gyakorlás. Ez azoknak való ez a technika, akik komolyan gondolják magukat, meg a megtisztulásukat, meg a manifestációjukat. Ez mind a két irányba, ez a full range angolul, mint a szivárvány, tudjátok, hogy minden ott van, minden benne van, tehát kiüresít,
elvisz a teljes üresség, a légzés nélküliség állapotába, ugyanakkor meg a manifestációnkban megmutatja azt, hogy földi síkon bármire képesek vagyunk. Bármire. És ez a teljességnek a megtapasztalása, hogy valójában senki semmi nem vagyok, tiszta tudatosság, fény, üresség, és ugye az egóból kiröpít, a másik pedig az, hogy miért vagyok itt, mi a küldetésem. Amit még nem mondtam, bocsánat, most már itt túlléptük pár perccel az 1 órát, az, hogy a 3 karmát beteljesíteni jöttünk. A teremtő karmát, a gyógyító és a tanító karmát. Ahhoz, hogy felemelkedjünk, ez a 3-nak a sikere kell. Tehát azért fontos, és azért beszél a mester például ezekről a korlátozó fogadalmaknak a feloldásáról, például előző életekből hozhatunk cölibátus fogadalmat, vagyonról lemondás fogadalmat, akár vallási okokból, akár mert olyan gazdag családba voltunk, akár mert aztán vagyonelkobzás volt, akár mert visszaéltünk a vagyonnal, a hatalommal, tehát a lélek hozhat ilyen döntéseket, vagy rosszul végződött az a dolog. És azért tudjátok, hogy a pénzzel nagyon sok karmikus bonyodalma van a legtöbb embernek, tehát gazdag embereknek, milliómos, milliárdos embereknek is lehet pénzkarmájuk. Tehát, hogyha az a motiváció vezérelte őket a milliók megszerzésében, meg a milliárdok megszerzésében, hogy nehogy éhen haljon, akkor képzeljétek el, hogy tudja élvezni a milliárdjait. Tehát vannak is erre példák, ahol úgy mentek családok tönkre, hogy amikor megszerezték a milliókat, milliárdokat, nem tudott váltani az illető. Tehát hogy nem tudta jól érezni magát. Tehát ugyanúgy hiába volt ott a bankszámlákon, meg a aranyrögökben, meg a tőzsdén, meg nem tudom én, a rengeteg pénz, nem tudta átalakítani az életét. Nem tudott felnőni ehhez. Tehát nagyon fontos, hogy az alapmotivációnk az milyen rezgésen van. Na és a teremtőkarma az, hogy megteremtjük magunknak a jó életünket, az, hogy jól élünk. Azt mondta a mester, hogy ha nincs szükséged pénzre, nagyon jó, semmi gond, akkor add tovább, add át azt a pénzt, építsél iskolákat, egészségcentrumokat, színházakat, utakat, ültessél fákat, gondozzál kerteket, parkosítsál, stb. Tehát rengeteg helyre teheted a pénzedet, ha neked nincs rá szükséged, de ott van, és akkor megteheted. Akkor segítsél másoknak, mert segítsed a nőket, a családokat, stb. A másik az a gyógyító karma, hogy gyógyítsd meg magad, a családi meződet, segíts az őseidnek, és aztán segíts másoknak is, tehát legyél konzuláns. Azért, hogy mások is tudjanak rezgésben emelkedni. A harmadik pedig a tanító, a tanítás pedig, hogy a tudásodat, ezeket az információkat add át. Vidd tovább. És amikor felemelkedünk, hogy elhagyjuk a földi síkot, akkor se pénz, se pozitív karmát nem viszünk tovább. Én láttam, hogy ugye a mester mondta, hogy ő el fog menni, és tudom, hogy az utolsó napokig, az utolsó napokban is, hogy hány embernek segített például felemelkedni, tehát ugye ez pandémia után volt, és pandémiában nagyon sokan elmentek Indiába, és én így láttam, hogy bizonyos helyeken, ahol ugye tudni lehet, hogy sok olyan lélek lehet, aki már nincs földi síkon, hogy segítette őket így sokasával fölemelkedni. Mert ugye pozitív karmát is, ha magaddal viszel, akkor is vissza kell jönni. Tehát csak nulla bankbalansszal lehet fölmenni, fölemelkedni. Ja. Na, köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy ilyen kis családi körben ezeket a dolgokat meg tudtuk beszélni. Arra gondoltam ma, hogy Melinda, hogy még legyenek ilyen
ilyen alkalmak, akár 2 hetente is, hogy minél többet tudjunk így kötetlenül ezekről a dolgokról beszélgetni, és köszönöm a kérdéseiteket is. És aztán várlak benneteket most hétvégén, felvételt vissza tudjátok nézni, bármikor tudtok kérdezni, és ugye mélyítjük el, aztán a második szinttel, a gyakorló szinttel, és aztán a vizsgával is. Konzulenseknek lesz lehetősége a konzultációkra, tehát ilyen szupervízióra, hogyha klienssel is dolgoztok, meg személyesen fogunk tudni regressziót is tanítani, energiagyógyítást is tanítani, tehát mindent, amit a mester megtanított, azt átadni, továbbadni, hogy tudjunk segíteni. Yes! És akkor Köszönöm én szépen, Judit! szeretném, amit megtanultam szomatikus mozgásban, testtudatosságban azzal kombinálni, épp testben, épp lélek, és ugye a mester is ezt tanította, hogy meg kell adni a testnek mindazt, amire szüksége van, de legmagasabb szempontból, tehát mint egy jó szülő, tehát a jó szülő nem akkor jó szülő, amikor mindent megad azt, amit a gyerek kér, hogyha még este 10-kor is csoki cukrot akar enni, akkor nem biztos, hogy az a jó szülő, aki ezt megengedi neki, de viszont gondoskodik róla tudatosan, legmagasabb szempontból, és aztán másnap lehet, hogy süt neki egy nagyon finom, egészséges süteményt, vagy elmennek valamilyen finom, nyers vegán cukiba. Köszönjük szépen, Judit! Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, a kérdéseket is, és akkor most megszületett egy ilyen rendszeres Karma Yoga Kressz bevezető program. Bármilyen kérdésetek van, megtaláltok. Szerintem mind a kettőtökkel már e-maileztünk, meg Ági veled messengerezünk is. Igen. És akkor hétvégén várunk benneteket, legyen a tiétek. Ugye a jogsi is olyan, hogy az ott van a farzsebben, és akkor csak megyünk. Én ezt kerestem. Tehát én teljesen fel voltam háborodva így gyerekként, hogy itt van ez a test, meg itt vagyok ebbe a földi síkon, itt mindenféle relációkba, de senki nem mondja meg, hogy akkor most mit, hogyan, merre, meddig. Ausztráliában voltam 3 hónapig, és ott is nagyon felháborodtam azon, hogy az ausztrál őslakosokkal bánnak, ahogy teljesen az angol telepesek kisajátítottak mindent, nagyon sok csúnya dolgot is műveltek ugye velük. Például azt is, hogy adtak nekik autót, hogy megadták a kulcsot, az autót, és akkor nem nagyon mondták meg nekik, hogy mit, hogyan kell csinálni. Aztán valahogy azért rájöttek, vagy megmutatták, de például az, hogy tankolni kell bele, és akkor mentek kilométereket vele, és egyszer csak ott volt a járgány. És ezek megtörtént történetek, és én ugyanígy éreztem magam, hogy itt van ez a test, oké, hogy gondoskodtak rólam, meg megtanították, hogyan kell kitörölni, meg hogy etettek, tápláltak, de aztán főleg így a kamaszkor környéken, ugye, mert minden a hormon, tehát ugye a hormonok a lényeg, és akkor ott kamaszkorban szerintem ott csúszott el az egész emberiség. Mert ugye a szexualitás, mit mondott a mester, hogy miért vagyunk itt, és akkor mindenki mondta, hogy mert a tiszta tudat, meg az isteni minőség, meg ez, meg az, és mondta a mester, hogy nem, azért, mert a szüleid szexeltek, azért vagy itt. Tehát anélkül nem lehetnénk itt. Ennyi, pont. Hogy az mindhogy történt, az egy másik kérdés, de kellett, hogy legyen. Ugye most már van mesterséges megtermékenyítés, de ugye általában a legtöbben azért még mindig úgy vannak itt, hogy szexualitás, szexuális energia. És szerintem ezért is van ennyi mesterséges megtermékenyítés, mert ez ugye nagyon elcsúszott.
nagyon elcsúszott, és régen ugye nem volt fogamzásgátlás, meg ilyenek, akkor valahogy így elfogadták, ugye a női sors, férfi sors, hogy akkor ez van, akkor szültek ennyi meg ennyi gyereket, abból ennyi meg ennyi folytatni tudta az életét, annyi meg annyi, meg elég korán visszatért, felemelkedett, de ugye amikor beindult ez, hogy tudatosság, meg hogy akkor mit lehet tudatosan, mit nem lehet, hogy akkor legyen fogamzásgátló tabletta, ugye vannak azért más tudatos módszerek is, de hogy ugye ez egy nagyon nagy kérdés, egy nagyon nagy erő. Ugye ebből született minden. Teremtő erő, kettes csakra, szexualitás. És akkor ugye erről nem beszélt soha a mester, nem is használta a kundalini szót, mert mondta, illetve már így csak tanári tanfolyamon, mert hogy ugye a sex sells, tehát szexel adnak el mindent, meg szexualitással, meg minden, tehát ezt lehet így durvában is művelni, de akár finoman is művelni, mert hogy szóval az az, ami így termeli a dopamint, meg az az, ami így működteti az életet. És tehát, hogy ott miért nincs ilyen kressz. És én elvégeztem Kriston Andreának az intim torna alapképzését, és gondolkodtam a tanárképzésen is, és csodálatos dolognak tartom, hogy az Andrea például megy kiiskolákba, és tart oktatást tinédzsereknek, ugye a nemiségről, a nemi szervekről, és ezekről. Ugye ez nagyon jó, és az a tervem, hogy emellett legyen egy karmajóga oktatás is fiataloknak, főleg lányoknak. Tehát mit jelent az? És ugye régen azért ez nagyon jó volt, ugye józan paraszti ésszel, hogy a szüzesség az mennyire fontos volt. Hogy a lánynak az a mekkora kincs a szüzessége. De miért? Ugye ezt a mester tanította meg tudományosan, mert és van egy ilyen ábra is, most ezt nem mutattuk nektek, de ezt az alaptanfolyamon megtanítjuk, hogy az energia nem keletkezett, nem vészel, csak átalakulni tud. És mennyire fontos az, hogy egy nő tudatosan választja azt meg, hogy mikor és hogyan és kivel él szexuális életet. És ugye legjobb az, hogyha kiválaszt egy embert, és akkor azzal az egy emberrel éli azt a szexuális életét egész életén keresztül, mert minden férfi, akivel szexuális életet él egy nő, annak átveszi az energiáját, átveszi az egész karmáját, pereputyostól, mindenestül. Tehát emlékeztek régen ezekre az óriási lakodalmakra, több százfős lakodalmakra, mert valójában az történik, hogy amikor egy pár összeházasodik, akkor a két családnak az energiája ott az utódokban egyesül, és aztán a gyerekekben, meg a gyerekükben ott látható is lesz. És ugye a karma így megy tovább. Úgyhogy ezek nagyon fontos dolgok, és kamaszkorba kell ezzel foglalkozni, amit ugye mondott a mester, hogy Indiában miért volt az, hogy így gyerekként összeházasították, azt mondta, az úgy volt, hogy ugye amikor elkezdtek így kamaszodni, mikor ugye a szexuális érés elkezdődött, akkor összeházasították őket, de akkor még nem éltek szexuális életet mondjuk 13 évesen, hanem csak a lány oda költözött a fiús családhoz, és együtt játszottak. Tehát együtt mentek iskolába, együtt voltak, de a lány a lánytestvérekkel aludt, a fiú a fiúkkal, és akkor fokozatosan, amikor már itt cseperedtek, meg megismerték egymást, akkor kezdtek el mondjuk hát lehet, hogy korán, tehát ilyen 16 évesen szexuális életet élni, 17, de akkor ugye már házasságból, és akkor ugye született a gyerek, és ott voltak benne a családban, és ugye nagy családok voltak együtt, és mind segítették, támogatták amúgy a gyerekeket, de nem voltak magukra hagyva. Azért, mert különben meg mi lett volna, meg mi van? Az, hogy már
tizenéves kamaszok, 13 éves lányok szexuális életet élnek. Javítsatok ki, lehet, hogy már korábban. Tehát, és hogy? Úgy, hogy nem tudnak róla a szülők, itt-ott, amott, ezzel, azzal, amazzal. Ja. So this is a big thing, a szexuális energia. Ezért mondja a mester, hogy ugye ezt át lehet alakítani, a meditáció azt felemeli, tehát felemeli a magasabb csakrákba, és hogy 25 éves korukig, hogy tanulják meg a fiatalok, ugye a kégelizom, a piszizomnak az összehúzódásával, azt, hogy váljunk a lélegzetünk mesterévé, ezt tanítja a mester, és ha lélegzetünk mesterévé válunk, akkor az életünk mesterévé válunk, akkor tudjuk, hogy hol, mikor, hogyan és kivel éljünk szexuális életet, és lehet, hogy jön az inger, mert láttunk egy olyan valakit, vagy olyan helyzetben voltunk, tetszik, szimpatikus, beindulnak a hormonok, ugye ez megtörténik, de hogyha tudjuk, hogy ennek milyen következményei lehetnek, akkor megtanulunk a kégelizommal játszani. Erre nagyon sok történetet mondott a mester is az életéből, hogy hozott döntéseket. Ja, meg még amit nem mondtam, amit csinál a meditáció, az, hogy a tobozmirigy aktiválás, múlt, jelen, jövő, ugye kinyílik előttünk, és a tudatosság tudománya, karma joga gyógyítás egy olyan meditációs technika, aminek segítségével láthatjuk a cselekedeteink következményét még mielőtt megcselekedtük volna azt a dolgot. Láthatjuk a döntéseink következményét még mielőtt döntöttünk volna. És azt látjuk, hogy pozitív, akkor meghozzuk azt a döntést, ha azt látjuk, hogy negatív, akkor még mindig egy karmajogi meg tudja hozni azt a döntést, hogy igen, mert utána át tudja alakítani azt, ami negatív lett volna, át tudja alakítani a forrás energiájával a kimenetelét annak a cselekedetnek. Na, akkor fejezzük be egy kis ómozással, hogy valami tapasztalás is legyen. Csukjátok be a szemeteket. Vegyetek egy mély lélegzetet. Tudatos kilégzéssel kezdünk. Belégzés. És Om Namo Namaha Shivaye Om Namo Namaha Shivaye Om Namo Namaha Shivaye Om. Köszönjük az őseinknek, köszönjük a tiszta tudatosságnak, Szumánt mesternek, köszönjük magunknak, köszönjük a lélek molekuláinknak ezt a mai találkozót, imádkozunk tiszta tudatosság által, legmagasabb szempontból Lord Dattatréya által, felemelkedett mesterek, lelkivezetők, angyalok, Allah, Buddha, Síva, Krisztus tudatosság által, imádkozunk az őseinkért, a családi mezőért, mindazokért, akik elhagyták a fizikai testüket, és magunkért kérünk tiszta tudat által legmagasabb szempontból testi, lelki, szellemi, mentális erőt, egészséget, sikert, bőséget, gazdagságot, békét, örömöt, beteljesülést, felemelkedést. Köszönjük, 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 köszönjük. Om Namo Namaha Shivaya Om. Legyen meg a te akaratod, a tiszta tudatosság által legmagasabb szempontból tiszta tudat, fény, teremtése rajtunk keresztül. Köszönjük, köszönjük, köszönjük.
Köszönjük, hogy itt voltatok, nagyon szép napot, és találkozzunk hétvégén, vagy amikor nektek a legjobb. Köszönöm Szuper, szépen, Judit! szuper, hogy már eddig is gyakoroltatok. Gratulálok. Köszönjük, szép napot, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!